Sziasztok, én most vagyok, itt van velem nem kis Júlia, Sziasztok! és itt van velem Tégam már 1999. Sziasztok! Ez egy 15-es szerver, ez kb. Egy lenne, és akkor üljünk. Én azért nem vagyok ott, ahol most monsterék, mert, mert én egy az, hogy abba hagytam a mesteremcét, meg 1.8-as lett, és az én gépemen nem megy el az 1.8. Szarok éppen. Ja, persze, minden az én gépem hibája, mi? Aha. Ügyes vagy monster. Pedig az oké, hogy full tele van a szerver, azt 50 FPS-en nyomom Skype PvP-n. Basszus, majdnem leestem. Ajaj, Úgy laggolok. Nyomom annyira rajta. Amúgy meg bocsánat a monster laggai. Hát most nem annyira laggolok, elmondom, gyere. Elmondom, öcsém. hogy kicsit laggolsz akkor. Hol is van? Ja, Na most mit kerestek? és előtte semmit én keresek. Ja? Aranyrépa, retekrépa. Ha, Minek neked retekrépa? Aha, megtaláltam. Ja, azt hittem elmentél retekrépáért. És hogy megtaláltam, itt van. Cizelka is, meg retekrépa is. Az mi? A retekrépa nem tudom micsoda. Na, de tudom. Ó, monster vasnadrág. Yeah. Na is. monster van rangod? Én most egybeegyeztem egy full diással. Ez kigyőzött. Szerinted? Ő. Okos vagy. Én mondtam, hogy egybeegyeztem egy full diással, miközben nekem egy dia, csak 2 dia cuccom van, de azt elraktam a chestbe. Na, ezt az Am- ilyet. Hát droppolták. Kidobálták. Magyarul. Melyik őtök öli az Enderment ilyen nagy lelkességgel? A M-kis. Mondjuk neki mindig fel van húzva, furra a hangerő, szóval gondoltam volna. Én nem féltek őri ilyen. Most majdnem mondtam valamit, de nem. Ja, hát igen, nekem van forró fölhúzva. Hát de vedd már le, mert azzal is langolhatsz. A hangerő. Igen. Na, jó. Ha, Hallod? Én most emelek szerintem aranyalmáért. Diakardé még nem kell, mert van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7x64 a sima aranyalma van még az Ender Chestembe. Megmutatom nektek, hogy hol van gyémánt. Egy öt gyémántkard. per, Itt van és öt per, itt, egy szó, hogyha itt. oda Szép! félig levettem a hangerőt. És ezt akkor én kibaszom. Még laggolsz monster. Én nem laggolok. Szoktam Ez dolgozni hülye, sokszor. ez az egerember izél. Inkább születem, csak gyöngyterjére. József M. Kis. Akadozva hallak. Jaj, ne! De annyira bírom ezeket a full diásokat, hogy így rárambóznak a másikra, vagy rá asszaszinolnak. Szóval macska. Asszaszinónak aztán van nem. Szóval valami macska gyerek. 1, 2. Hát lassan már diakardé is el kell menni. Én meg itt vagyok a izének. Hallod? Ez nagy szivatás, hogy és spamra rakják le az ilyen kezdő felszereléseket, raknak hozzá ilyet, de nyilvesszőt meg nem raknak sehova. Ja, azt tudom, ott már én is voltam azon a szeron. Nekem itt van, itt tudom, hogy hol van a diaszfőr, meg a
aranyalma. Csak nekem most angolon van a... Hát, szívott egy gyerek egy full diát. Hát, Felvetted? nem. Leesett. Enderpearlözött és rossz helyre dobta az enderpearlt. Azt szívta a full diát. Mert full diás volt, és leesett. Miért nem döpörlözött vissza, amikor leesett? A gyökér. Ö, Jó, Tudod, ilyenekre nem gondol. lőjetek. Ó, vaskard! Hardos spam mellett egy szigeten van a vaskard. Jó, de akkor De az a gyerek, izé van, meghalt? Tehát te ölted meg azt a gyémánt cuccosat? Nem. fordítva. Hát ő egyszer engem megölt, Nablóf. Hallod, egyszer amikor egy gyerek droppolta a másiknak a full diát, az a gyerek az afkolt, nem vette észre a másik, az föl lehetett előle szedni a full diát, és én vettem föl. Ott nekem jó tesztúpekkel van ott azon a cézizmaktal. A horror izés. Meg mindig. Bassza meg. Hát örökké benne lesz nekem már cézikrakban az a izé. Tehát itt nem fogsz CC-craftozni soha többet? De. Ja. A kukoricajancs is mindeneteket már. De nem akarok káromkodni. Miért nem? Mert meleg vagy. Vagy te? Ja, pont én. Nem akarsz káromkodni, azt elkezded melegölni. Nincs valahol vízre, bele akarok asszaszinolni. Ott van. Ué, placs. Tefu, és ahai. Annyi szaros V-pontot raktam le, basszus, hogy kukis lettem. Ijeszgetnek a V-pontok. Action. Tímántó. Tényleg szar a géped, ha van nem bírja azért 1.8-at. Hát jó van, de itt fullon tele van a szerver, köböl, 33 játékos van, és egy csomó gyerek írta, hogy low FPS, Az meg mi? hát az, hogy kevés az FPS-en mondjuk 10-15. Azt a... És tele van a szerver, én meg 50 és 30 között ugrál az FPS-em. Az már nem szargép. Főleg úgy, hogy az én gépemnek olyan a cuccai, ami benne van, hogy jó lenne, tudnák játszani rajta a Cségóval. Csak hát lag van, mint a fene, de megvan hozzá a proci, meg az ilyenek. És elfutna rajta a Cségó, csak hát laggolva. Hányan vannak ezen a szaron? Hát ez... Hányan? Ezek még itt. Hát a legtöbben. Szerintem nagyon sokan. Jó, még 50 vagy 23 játékos. Basszus, de jó, hogy hoztam magammal aranyalmát, hallod? Hallod, itt meg volt egy creeper. És kütyű creeper. Hátba jöttem egy gyereknek. Ez az! Egy félig full diásat kicsaptam, öcsém. Ez azt hittem már előkölt. De előkérdeztem. Kicsaptam egy majdnem full diásat. Ahogy nem is csak az... Én megyek. Szerintem. Jó monster, láttalak. Jó. Tanád! És nekem jön egy full dia. Majdnem belelöktem a lávába.
És beleesett, hallod? Nekem a full díj az beleesett a lávába. Az meghal. Ahan. Szia, fel tudtad szedni valamilyen cuccát? Hát, nem. Hova esett a Úgyhogy- fúriás? A lávába. Most lootoltam föl egy 2 díjas sapkát, meg egy diamelvértet. Meg regenerációt, meg ilyeneket. Én most lootolom föl a cuccokat, amiket dobáltak egy defának. Ha! De bezarok. Emlékszek, hogy csak ilyen startot szolgál. Monster. Véletlen azt mondtam, hogy tudod. Már csak egy dianadrág kéne, és meg lenne a full dia. Monster, tudod, azt mondtam a amit nem kellett volna. Nem van Véletlen. mindegy. Nem fogom rá. Cuccai vannak benne. De akkor ezt fölrakod? Ez? Igen, ez. Mindegy. Ezt Cici, te megveszed? Ja. Ja, bocsánat, hogy azt mondtam, amit nem kéne. Tök mindegy, ez egy becele van, mit szoktak nevezni a haverok. Headcrew. Fönn van Headcrew. Ez az a leszkét kicsapnom. 1v1-be. A nyálkagorjó az mire jó? El lehet adni. Annyira. Mi? Annyira jó. Jó szar. Aha. Hallott, Cici? Volt olyan, hogy egyszer... már megint ez a gyökér. Volt olyan, hogy egyszer rám rambózott egy gyerek, hogy 2 full dia mellettem, meg én is ugye full dia, az még csak régen volt, amikor kezdtem, és akkor droppolták ki, és egy cucctalan gyerek egy aranyalmával nekem jött, egy darab aranyalmával nekem jött, az bezabálta, és nem nyírt ki. Ah, 2 ütés volt, Encsi is almázva. De hogy annak hogy volt aranyalmája, azt nem tudom. nem kapok kérdésem. Itt egy fulldiás, egy Encsis fulldiásnak sincsen egy darab OP-ja. Vagy lehet, hogy nem OP-te vett be, csak sima aranyalmát. Én most elhúztam aranyalmához. De jó, hogy lehet szervereken is rakni le V-pontokat, mert raktam az aranyalmához egy aranyalma V-pontot. És kék színű, olyan szép kék. Ilyen ciánkék. Megvan egyszer 60 Bőrnadrág. Miket találok? Bizonyos szar. Hát jó van, de én most egy dianadrágot keresem. Azt meg lesz a full dia. Megint. A hülye creeperök fölrobbantják Nem maguk. tudom, hol van. Mit? CC Crafton? Aha. Hol? Melyik szigeten? Mondd már. A havas. Havas. Perkit. És abba hol? Hát most így nem tudom elmondani. Amúgy nincs is ott. Nem is tudom hol van. Az hogy meg? Na, akkor szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!